Sziasztok, köszöntök mindenkit itt az első videóban. És ebben az első videóban pedig, most fülhallgató volt itt nálam, lehet majd meg vissza fogom venni, nem tudom. Éppen eszem a kaját. Brawl Stars. Ja, YouTube értesítések is vannak. Megnézem, srácok, az értesítéseket, oké. Várjál, nem ez. Már tölt is el a game, csak basszus a fényerő. Fényerőt nem tudom lejjebb venni. Srácok. Így meg alig láttok, na mindegy. Itt is vagyok, ugye itt vagyok Piperrel. Most a nagyakkom. Aztán, ja. Daily freebie. Tippeljétek meg, vagy megtippelem, hogy ez mi lesz. Várja, itt van. Még ott is látjátok szerintem, vagy ott ugye van egy ilyen coin. Én PowerPointot tippelek amúgy. És ez mi lett? Hát beseklémelődött. És mi ez? PowerPoint! Jó, vamos! Ott is van. Ragmortis! Vagy Ragmortis, vagy rossz se tudja, hogy nem kell kimondani. Vamos! Na és itt mi lesz? Itt mi lesz? Tippeljétek meg! Hát a nagyakkon adott PowerPointot, szerintem itt is ad egy kis PowerPointot, és ad egy kis PowerPointot. Ki gondolta volna? Itt is van a DJ, vagy DJ, nem tudom micsoda. Ott is van nagyon menő skin. 1150-es. Ez mi? Popcorn Rico. Itt is van ott a neve, meg minden. Hát ennek 80 gemesnek kéne, hogy legyen. Igen, akinek nem mondtam el, én csak játszok vele. Semmi. A Free Lucky Wheel! Srácok, Stumble Guys! Itt van, már tölt. Úgyhogy lehet együtt tudunk pörgetni egyet. Nem tudom. Megnézem. És jó, van free. Lucky Wheel. Srácok, mehet? Várjál. Lucky Wheel, na nézzük. Nem annyira látom. És ez pedig egy... Ez egy rare skin, ugye? Ó, a Pink Alien. Nem rossz. Képzeljétek el, van egy speciális skinem. És azt mondták nagyon sokan, hogy az speciális skin, tehát... Ja. Mindjárt megkapjuk a rewardot. Még egy Lucky Wheel. Csak ez most videóért. Hogy telt a napotok eddig? Szobó! Ajaj. Gyuri, Mondjad! a tegnapi rizses húsén nekem ott van a hűtőben. Ha akarod, megeheted, savanyúság is ott van. Ismeri. És akkor? Nem hiszem. Ability token.
Hunter kód nem volt beírva. Igen, srácok, használjátok a Stumble Guys shopba a Hunter kódot, hogyha valamit vesztek. Azzal is támogatjátok Huntert, kedvenc videósomat. Most ez nem erőszak, csak mondom. Figyeljétek, ebbe a pályába még egyszer se vinelt. És így. Még egyszer se vineltem, úgyhogy ja, hát én most így nem tudom úgy megosztani, hogy ti is lássátok, hogy én mit csinálok. Úgyhogy most mindjárt indul ám a game, úgyhogy, ja. Ott is van, nézzük, mi lesz a pálya. Az az első lesz, igen. Vamos! Itt már voltam első is. Tököm ez van beállítva. És ott is van, elsőként érünk be. Vamos! Let's go! Vamos! W! Let's go! Elsőként érünk be a kedvenc pályámon, és már is beértek ki 12-en. Úgyhogy indul is a következő game, hogy a Stumble Guys-ba beszeretnétek engem friendelni, 10 Rolika a nevem. Akkor lehet, majd tudtok velem játszani. Megmondom, nem vagyok pro player a Stumble Guys-ba, van Robloxom is, Brawl Starsom is, Squad Busters, hogyha akkor valaki akar. Jó, második kvalifikáló én vagyok, let's go, vamos! Joinolt valaki? Nincs a Balázs game-el, akkor felhívom, jó? Aha, nem. Vamos, vamos, vamos. Az utolsó pálya, hát voltam ott már második is, de első még életemben egyszer sem. Most amúgy egyszer jó lenne nyerni. Az ügyesnek kéne. Bazzm. Bro. Stumble Guys. Nem, én nem repülök. Nem repülök. Bassza meg. Basszus. Ne. No. Jó! Megnyertem! Che confusione, abbiamo, che confusione, mi sto fuori, se ci sto bene, e vola si sa. Életem először videóban megnyerem. Hát ezt komolyan mondom, életem legjobbja játékba, ami történt velem.
Megnyerem elsőre. Hát let's fucking go! Szícs is so bad. Szara miam. Ó, valaki online-on partiba. Várjál. Branko! Branko az a friendem. Nem tudom, azt kiabálnak. Na, Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a kis, úgymond rövid videómat. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztétek. Én Roli voltam. Vamos, sziasztok!